kapcsolatban a praxis jogvédelméről beszéltem, mégpedig arról a dolgról, hogy az orvosi tevékenység mellé társul egy jogi aspektus is minden esetben. Tapasztalatom szerint a kollégák erre nem helyeznek elég hangsúlyt, és erre szerettem volna felhívni a figyelmüket, hogy a saját érdekükben a megfelelő dokumentációnak tegyenek eleget, úgy, ahogy egyébként a törvény előírások szerint is meg kell tenniük. Tőlünk nyugatra, és különösen az Egyesült Államok már 10-20 évvel ezelőtt az orvosperek mérhetetlen mennyiségben jelentkeztek. Ez ma Magyarországon újdonságnak számít. Én úgy tapasztalom, hogy a kollégák felkészültsége ebben a tekintetben meglehetősen hiányos, és ezekre a szempontokra próbáltam felhívni a figyelmüket. Ugye a dokumentációs fegyelemre, mint egy probléma esetén tanúsítottam magatartásra, mert az elsődleges dolog természetesen az, hogy a peres utat el kell kerülni. De vannak olyan esetek, amikor erre már nincsen mód. Szerintem robbanásszerűen megnőtt a műhibaperek száma. Azt kell mondjam, hogy bizonyos mérték egy egész iparág alapul ezekre a műhibaperekre. A helyzet az, hogy sok esetben sajnos igaza is lehet a felperesnek, igaza is van a felperesnek, egy igazságügyi szakértőnek pedig az a feladata, hogy az igazságügyi szakértői törvénynek megfelelően mindig pártatlanul és szakmailag megalapozottan alkosson véleményt, ezzel segítve a bíró munkáját. Én azt javaslom minden kollégának, hogy szíveskedjék megfelelően dokumentálni a kezeléseket, aláíratni és megfelelően kommunikálni a páciensével, a beavatkozás minden aspektusáról, lehetséges szövődményekről, esetleg alternatív kezelési módokról őt megfelelő módon felvilágosítani. A fogászati turizmus szerintem az ilyen jellegű pereknek a meleg ágya, tekintettel arra, hogy elég nagy elvárásokkal érkeznek a páciensek, elég súlyos ígéreteket is kapnak a páciensek, és a kezelési idők nagyon megszabottak, behatároltak, továbbá a kontroll lehetősége az igencsak korlátozott. Ezek a körülmények mind megalapozzák azt, hogy esetleg egy peres ügy legyen ebben a dologból, tehát a nagyban fogászati turizmussal foglalkozó rendelőknek azt javasolom, hogy a megfelelő nyelvű és megfelelően megszövegezett nyilatkozatokkal igencsak értezzék fel magukat.